Elég sok textil kiállítást filmeztünk mi már ebben a térben. És a kiállítások mindegyike hölgy művész anyaga volt, hiszen a textil alapvetően női műfaj. Nagyon nehéz nekünk televíziósoknak is lefényképezni ezeket az alkotásokat, mert két dimenzióban próbáljuk meg visszaadni azt, ami egy anyagnak a plaszticitásában is benne van. Ezért is örülünk mindig akkor, amikor egy olyan művész van itt, aki a textilt el tudja távolítani egy kicsit a faltól. Azt hiszem, hogy most is ezzel van. Egy ilyen művésszel van dolgunk. Úgy látom a képeken, kárpitokon, kompozíciókon, hogy nagyon fontos önnek a tér és a háromdimenzió megjelenítése, hiszen a kárpitok a két dimenzióban, síkban szövött kárpitok jó része is a térről szól, vagy a térélményről szól. Ez ennyire fontos? Hát általánosabb pontról indulnék. A klasszikus kárpitok, amik a 14.-15. században születtek, az igazi goblenek, azok hasonlóképpen térillúzionisztikus képek voltak, mint az akkori festmények. Ábrázoló jellegűek voltak, és mindig volt bennük valóságos tér ábrázolás, perspektíva ábrázolás. Más szövetek viszont sokkal régebbiek, például a prekolumbiai kárpitok vagy a kop kárpitok, azok kifejezetten síkba transponált sík felületek voltak, és sík dekoratív felületek. Tehát ebben az értelemben az időbeli nagyugrás, de a művészet általános folyamatában való tényleges megjelenése a kárpitnak a 14.-15. században az egy nagyon is térillúzionisztikus képi gondolkodás volt, és még egyet tennék ide, hogy a takács mesterség az egy klasszikus férfi mesterség, és a goblenszövők mindig férfiak voltak, tehát valahogy így az emancipálódás során kerültünk mi ebbe a dologba bele, úgyhogy azért annyira ez mégsem női műfaj, szóval ilyen lelkileg megcsontosodott, és hogy mondjam, valahogy mégis, szóval majdnem férfi művészek vagyunk, nem vagyunk teljesen női művészek, bár hát az anyagok lágyak, és ez ebben a században tényleg a nőiséghez kötött. Valóban én különböző műfajok között lavíroztam világéletemben, foglalkoztam grafikával, mindig készítettem ilyen kisebb plasztikai modelleket a munkáimhoz, de szerintem ez sem különösebben speciális, mert a műfajok közötti teljes átjárás az mára már megvalósult. Úgyhogy szobrászok is csinálnak textilszerű munkákat, textilesek csinálnak szobrokat, és épp ebben az átjárásban van szerintem a mai művészetnek a lényege, vagy itt fogható meg, mondjuk megkülönböztetve a század közepétől, illetve hát most már múlt század közepétől, vagy akár még avantgárd törekvésektől is. Nem hiszem, hogy most lehetne konkrét szobrászatról, festészetről, grafikáról, textilművészetről, egyáltalán iparművészetről vagy képzőművészetről beszélni, csak általában lehet. A modern művészet hogyan hat mégis, kortárs modern művészet hogyan hat mégis azért a textilre? A 15. akár 18. századi mintákhoz képest. Hát vissza kellene menni a 70-es évekig, mert ott kicsit könnyebben megfogja mindenki, mert talán jobban visszaemlékszik arra, hogy volt egy nagy avantgárd textil robbanás a 70-es években itthon is és a világban is, vagy fordítva a világban is és itthon is, de nagyon masszív jó művészeink voltak akkor, akik résztvevők voltak a lozánni biennálén, ami köztudottan egy legelvontabb és avantgardabb képzőművészeti törekvésé lényegült át. És akkor születtek a magyar biennálék is. És tehát fordítva is beszélhetünk róla, hogy a textil hatása a képzőművészetre, mert hiszen azok az anyagtörekvések, azok a roncsolások és egyebek, amiket a textilművészet mint egy tettet hajtott végre, azok ma teljesen általánosan használatosak a képzőművészetben. Ami most nagyon fontos, és a textilt szinte az egyik legfontosabb disziplinává emeli a képzőművészetek közé, az a net szemléletnek, a 20. századi hálószemléletnek
kiteljesedése, az információ robbanás és a, hát valójában az információ által meghatározott társadalomnak a gyökereit jelentik, mert a képben is, tehát a pixel szemléletű képben, ahol a, hogy mondjam, szinte az egész képi világát ennek a századnak, hogy mondjam, képernyőképek, de mindenképpen pontszemléletű, pixel szemléletű képek határozzák meg, és a textil szerkezete, tehát ez a vízszintes és függőleges szálak kereszteződési pontjai, ezek pontosan megfelelnek ennek a filozófiának, vagy ennek a, tehát az egész képi információ áradatnak, ami ránk zúdul, egészen pontosan meg tud felelni, és ezért fel tudja fogni, le tudja szedni, le tudja képezni, és közvetíteni tudja. Na most a hálózati szemlélet és a hálószemlélet is a textilhez forgat más műfajokat is, ezért van az, hogy szobrászatban és festészetben is megjelennek ilyen dolgok. Tehát nem kategóriákba és fiókokba helyezünk dolgokat, ahogy ez a megelőző időszakban volt, hanem teljesen önálló jelenségek vannak, amik között az utak fontosak. Tehát egy pontból egy másikba egyetlen kattintással jutunk el, és nem pedig ilyen, úgymond ilyen logikus kategóriáknak a fölbontása útján. Úgyhogy én szerintem ez az alapvető most a mai képzőművészetnek, akár videóművészetekről beszélünk, akár tehát bármilyen művészetnek valahol itt van a magva, és ennek a közvetítésére a textil nagyon alkalmas, úgyhogy ezért tulajdonképpen a teoretikusok egy pillanatnyi zavarban vannak, mert most arról beszélnek, hogy a textil beemelése a képzőművészetbe, holott valójában arról van szó, hogy szinte a képzőművészet a textilben, illetve hát ha nem is a textilben, mert ezt nem is mondanám én így, hogy a textilben, hanem ebben a net szemléletben zajlik most. Ugyanakkor úgy tűnik mégis keresi a hagyományos kommunikációs formákat és a hagyományos emberi gesztusokat ebben a net szemléleten belül. Gondolok én ezekre a maszkokra, amik itt mögöttünk vannak, vagy ön mögött vannak, vagy gondolok azokra papírból, betűből sodort szövevényekre, amik itt a másik kiállítóhelyiségben vannak. Ezek mégis valami klasszikusabb fajta emberi kommunikációra, a mimikára és az írott szóra utalnak. Igen, mert ilyen, pont ilyen autentikus gyökerekhez próbálunk, ilyen primér dolgokhoz próbálunk visszanyúlni, hogy mégse legyünk ilyen túl technizáltak, vagy szóval ezek a dolgok mindig kiegyenlítik egymást egy műben, valószínűleg a technikai elemeknek pontosan ugyanolyan fontos szerepük van, mint a tartalmiaknak, de mégis a tartalmiak a döntőek. Tehát ha van egy ilyen nagyon erőteljes technikai meghatározottság, akkor az ember óhatatlanul valami egészen primérnyers dologhoz próbál nyúlni. Ezekben a papírokban én a Breviarium Románum 4 kötetét szereteltem fel és sodortam össze, és ezekből készítettem egy ilyen kis mezőcskét, vagy ilyen kis növényi, vagy organikus kezdeményeket, és ezekben a maszkokban is valami ilyen metamorfikus gondolatot próbáltam valahogy közvetíteni, tehát hogy a földből leszünk, és aztán valahova oda kerülünk vissza, tehát matériából kezdődünk, tehát megélünk valamiféle szellemiséget, és oda kerülünk vissza, ott a kis füvecskékbe újra kinőlünk, vagy valami hasonló. Hát ezek ilyen dolgok, hogy amikor szélsőséges dolgok újra a szélsőségeseket indukálnak. Hát van, igen. Van azért néhány klasszikus fali kárpit is, klasszikus gobelin, mint például ez a Radnóti emlékére szövött szőnyeg. Fontosnak tartja, hogy mindemellett ilyen dolgokkal is foglalkozzon? Ez egy régebbi munkám, nekem egy 84-es munkám, tehát most már 21 néhány éves. Nagyon fontos, és mindig bekövetkezik egy kísérleti időszak után egy szintetizáló időszak, amikor újra visszakér, tehát ezeknek a plasztikáknak a leképezései újra visszakerülnek a síkba. Én is már
szóval gyűjtöm az energiám és a nyálam egy új munkához, amelyik síkban van, és ami klasszikus, és ami egészen pontos, finom technikai dolgokat használ a klasszikus szövésből. És ha aztán azon túl leszek, és elfáradok benne, akkor valószínűleg újra jönnek ilyen kis ezek. Ez mindig így zajlott, és amikor az egyikbe az ember belefárad, akkor a másik irányba lép. De mindig a nagyon, nagyon komoly és nagyon jó technika a goblen, nagyon lassú és nagyon fárasztó, és ezért, ahogy az ember halad ebben a dologban előre, egyre inkább meggondolja, hogy mi az, amit megsző, és mondjuk egy-két évet eltölt egy ilyen munkával, mert tehát nagyjából egy, másfél, két évet lehet egy ilyen nagyobb munkába időben elképzelni. Úgyhogy azt azért már nagyon meggondoljuk, hogy mihez ülünk el két évre. Úgyhogy én is most nagyon gyűjtöm a lélegzetemet, hogy már üljek és már szőjek. Tehát egyelőre még ezek a papírplasztikák, még szerintem még egy pár hónapig, lehet, hogy egy fél évig is, vagy egy évig is foglalkoztatnak, én most úgy gondolom. Jó, köszönjük szépen. Köszönöm.